Szia! Ez itt az Aura, egy olyan platform, amivel egyetlen ingatlan értékesítő is úgy tud kinézni, mint egy egész iroda. Saját arculat, saját profil, marketinganyagok, analitika, mini CRM, minden egy helyen. Gyere, megmutatom, mit kapsz. Áttekintés. Bejelentkezés után rögtön itt vagy. Itt egy pillanat alatt látod, hány ingatlant kezelsz, mennyi érdeklődő jött be és mi történt a portfólióddal az utóbbi napokban. Nem kell tucatnyi felületet nyitogatnod. Minden fontos adat itt vár rád, egy helyen. A portfólió fülön az összes hirdetésed egy listában van. Van térképnézet is, ahol könnyebben tájékozódhatsz. Tudsz keresni, szűrni, és ami a legjobb, egy kattintással másolhatod és megoszthatod bármelyik ingatlan publikus linkjét. Nem kell külön Excelt vezetned, nem kell sehol keresgélned. Minden ingatlanod itt van, rendszerben. Az analitikával végre nem a sötétben tapogatózol. Pontosan látod, melyik ingatlanodat nézik, mennyi ideig és mikor érkeznek a legtöbben. Ez nem csak egy szép grafikon. Ebből tudod meg, melyik hirdetésed működik, és melyiken kell finomítanod. Valós idejű adat, ingatlanonként lebontva. Érdeklődők. Minden érdeklődés, ami a profil oldalaidon keresztül érkezik, automatikusan ide kerül. Nem kell keresgélned az e-mailjeid közt. Név, telefonszám, üzenet, és hogy melyik ingatlanra jött, mind itt van. Egy kattintással visszahívhatod, e-mailezhetsz, és jelölheted, hogy foglalkoztál-e már vele. Soha többé nem csúszik el egy érdeklődő sem. Kapcsolatok. Ez a beépített mini CRM-med. Ide kerül mindenki, akivel dolgod van. Vevők, eladók, ügyvédek, statikusok, vagy bárki más. Címkézheted őket, jegyzeteket rögzíthetsz, hozzárendelheted egy ingatlanhoz, és ha telefonálni kell, egyetlen érintés az egész. Nem kell külön CRM szoftverért fizetned, ez benne van. A naptárban a helyszíni bejárásokat, találkozókat és minden fontos időpontot kezeled. Heti nézetben látod, mi vár rád, és ha új eseményt hozol létre, hozzárendelheted egy kontakthoz vagy ingatlanhoz is. 7 színből választhatsz, és kérhetsz e-mail emlékeztetőt is, hogy semmiről ne maradj le. Dokumentumok. Szerződések, kimutatások, tanúsítványok. Itt tartod őket rendben. Feltöltöd, mappákba rendezed, címkézel, és ha kell, azonnal megtalálod. Társíthatod az egyes fájlokat ingatlanhoz vagy kontakthoz is, szóval nem csak egy fájltárolód van, hanem egy szervezett, kereshető dokumentumrendszered. És most jön a kedvenc. A Marketing Stúdióban profi anyagokat generálsz pillanatok alatt. Grafikus, Photoshop vagy Canva nélkül. Van kaputábla, amit kinyomtathatsz és kitehetsz a kerítésre. Van kétoldalas brosúra, amit személyesen adhatsz oda. Van Instagram és Facebook poszt, négyzetes és 4:5 méretben. És van story formátum is, TikTokra, Reelsre, Instagramra. Válasz ingatlant, válasz formátumot, és a rendszer mindent kigenerál, a fotókkal, az adatokkal, a QR kóddal. Letöltöd és mehet. Vízjel nélkül, nyomdakész minőségben. De ez még nem minden. Itt készíthetsz egyéni és prémium névjegykártyát is, QR kóddal a saját profilodra, és van egy alaprajzszerkesztő is, amivel vizuálisan felrajzolhatod az ingatlan elrendezését. Mindezt egyetlen platformon belül. A publikus profil a te online névjegykártyád. Egy saját oldal, mondjuk aura.hu/Péter, ahol az érdeklődők megtalálják a bemutatkozásodat, az elérhetőségeidet és az összes aktív ingatlanodat egy helyen. 7 különböző design téma közül választhatsz, van letisztult fehér, elegáns, sötét prémium arany és még smaragdzöld is. Kiválasztod, melyik illik az arculatodhoz, és kész. Megadhatod a titulusodat, a telefonszámodat, a bemutatkozó szöveget, és hozzáadhatod a Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube profilod linkjét is. Az érdeklődő egyetlen felületen lát mindent rólad. A felület szekcióban egyetlen, de annál fontosabb beállítás van, a sötét mód. Egy kattintás is az egész dashboard átvált sötét témára. Nem csak szebb, ha későn dolgozol, vagy egyszerűen jobban szereted a sötét felületeket, a szemed is megköszöni. Az Aurát úgy építettük, hogy mobilon is tökéletesen működjön. Nem egy átméretezett asztali felületet kapsz, minden funkció külön van optimalizálva kisképernyőre. Gyors, natív élmény, akár böngésző nélkül. Dolgozz bárhonnan, bármikor. Az irodád a zsebedben van. Az Aura egy all-in-one megoldás ingatlan értékesítőknek. Saját arculatú profil, profi marketinganyagok, valós idejű analitika, beépített CRM, minden egy helyen. Egy platform, rengeteg funkció.
Nem kell 5 különböző szoftver, nem kell grafikus, nem kell asszisztens. Csak te és az Aura.